Ez a gyerekszoba, ahonnan lassan kiszorulnak a gyerekek a játékok miatt. Így eljött annak az ideje, hogy megcsináljuk a felső szinten lévő két gyerekszobát is. Ez a padlásszoba lesz majd a gyerekeknek a szobája, hogyha egyszer elkészül, hogyha le lesz szigetelve szépen, és befejezzük. Mert itt hideg van még nekik ahhoz, hogy ide fölköltözzenek. Ezen kívül még egy padlásszoba, amit a férjem saját részére konditeremnek alakított ki. Van még egy padlásnak kialakított szoba, illetve még egy fürdőszoba. Ezekhez a helyiségekhez szeretnénk megnyerni a Multipor akciójában a belső hőszigetelést. A fürdő kialakításához nagyon sok itomtéglát felhasználtunk. Büszkén szoktuk mutatni ismerőseinknek a szép fürdőszobát. Ha sikerülne megnyerni a játékon a Multipor rendszert, biztosan ezt is szívesen ajánlanánk.